Első évad, második rész. Német Panzerkampfwagen 1, könnyű harckocsi. Az 1919-es Versailles békeszerződés Németországnak megtiltotta a harckocsik bárminemű gyártását, fejlesztését vagy hadrendben tartását. Németország a szabályt már a kezdetektől fogva megszegte, ugyanis a Szovjetunióban fejlesztette és tesztelte harckocsijait. Először két harckocsit terveztek, a Leichtraktort és a Grosstraktort. E kettő összeolvasztásával született meg a Panzerkampfwagen Norbeufahrzeug. A németek nem indították be a harckocsi gyártását, ugyanis észrevették, hogy ez a szárazföldi csatahajó megoldás nem előre mutató. 1933-ban a Heereswaffenamt pályázatot hirdetett könnyű, modern fegyverzettel ellátott, olcsón gyártható harckocsi fejlesztésére. Az 1933-as tesztek végeredményeként a Krupp cég alvázával és a Daimler-Benz tornyával kell sorozatban gyártani. A sorozatgyártás 1934 áprilisával kezdődött Panzerkampfwagen 1 néven. A típus első A változata két darab MG-13-as géppuskát kapott, mely csak gyalogság ellen volt használható. Ezt a típust a Krupp vállalat M305-ös 57 lóerős motorjával gyártották. Mindössze kétfős legénysége miatt a töltés, célzás és a tüzelés is a parancsnokra hárul. A B változatban ugyan megtartották a fegyverzetet, de az sokkal erősebb, mint egy 100 lóerő leadására képes Maybach NL38 TR motorral dolgoztak. Ez volt a két fő típus, ezek mellett létrehoztak még további harcjárműveket. Az AUSF C modell hordozott egy 20 mm-es EV-141-es löveget, és csak emellé építették be az MG-13-as géppuskát. Emellett páncélzatát 30 mm-re növelték. Emellett megkapta a Maybach még erősebb 150 lóerős HL45P motorját, mellyel végsebessége épített úton elérhette a 80 km per órát. Az AUSF D modell megkapta a Maybach még erősebb HL66P motorját, mely akár 188 lóerő leadására is képes volt. Emellett az MG-13-as géppuskát lecserélték egy sokkal nagyobb tűzgyorsasággal rendelkező MG-34-es gépfegyverre. Emellett létrehozták a legerősebb AUSF F, úgynevezett Baby Tiger modellt, mely hordozott egy 20 mm-es KVK-30-as gépágyút, valamint egy MG-34-es géppuskát, páncélzatát a frontrészen 80 mm-re növelték. Ez utóbbi három alváltozatot csak kis számban gyártották. Emellett a típus nagyon sok speciális feladatot ellátó változattal rendelkezett. A Panzerbefehlshaben 1 egy parancsnoki kocsi volt, mely mindössze egy darab MG-34-es géppuskát hordozott. A Panzerjäger 1 egy félig páncélozott páncélvadász volt, mely a cseh Skoda vállalat 47 mm-es PAK-36T lövegét hordozta. A Panzerjäger 1-ből terveztek egy 50 mm-es PAK-38-as löveggel ellátott változatot, de ez végül a tervasztalon maradt. Emellett kis számban gyártották a Panzerjäger egy olyan változatát, mely egy 75 mm-es Tuk-40-es löveggel volt felszerelve, ám de erről a típusról csak kevés információ maradt fönt. Emellett készítettek belőle rohamlöveget, Sturmpanzer 1 néven, melyet 150 mm-es SLG-33 löveggel szereltek föl. Emellett készült belőle légvédelmi, lángszórós, kiképző, transportáló, lőszerhordozó, egészségügy is, mentő, utász, aknatelepítő, aknakereső, valamint hídvető változat. Tehát a Panzerkampfwagen 1 AUSF B változata két darab MG-13-as gépfegyvert hordozott, legénysége két fő volt, hossza 4,42, szélessége 2,6, magassága 1,72 méter volt, súlya pedig 5,8 tonna. Páncélzata 7-től 13 mm-ig terjedt. Motorja egy Maybach NL38 TR volt, mely 100 lóerő leadására volt képes, így legnagyobb sebessége elérte a 40 km per órát.